azért mégiscsak egy városi pályáról beszélünk. Na nézzük, mi történt Esteban Gutierrezzel és Fernando Alonso. Ezt Alonso nagyon elnézte. És itt még talpon az autó, csak úgy, mint Sergio Perez a Hungaroringen, és két fordulat. Repült. Elképesztő. Ugyanott, ahol Brown balesete volt annak idején. Ennél azért kisebb volt a balesete Pereznek tavaly a Hungaroringen a szabad edzésen. Na, Alonso nagyot esik. Csak félreértették. Ez az, hamarabb fékezett, Alonso belül próbált, és a végén kihúzta kívülre. Gutierrez akkor már a féken állt, és egyszerűen nem tudott átérni időben a másik oldalára a pályának. És ott volt egy mozdulat Gutierreztől, talán a kormányon nyitott egyet. És ott csapódik be a falban Fernando Alonso, atyavilág. Hát ez óriási perec volt pestésen szólva. Na most, hogyha... a kamera... Igen. Leírtuk. Leamortizáltak egy fomos kamerát. Azt a mindenit. És itt ölelik meg egymást, már mint Alonso és Gutierrez. Alonso valószínűleg érezte, hogy ezt lehet, hogy ő is elnézte, de Gutierreznek volt egy kormánymozdulata, ami